šovakar atkal uzņemts Latvijas Universitātes bibliotēkas telpās Rūpniecības ielā, lai sadarbībā ar mūsu draugiem no Ungārijas vēstniecības atklātu Romas pečas, Romas skolas audzēkņu foto izstādi. And so, just knowing that some of you don't speak Latvian, I'll do the same again in English. My name is Lukas Zaļš, Director of the University of Latvia Library, and I'm pleased to welcome you tonight at our University Library to welcome our friends from Embassy of Hungary and from the Roma School in Pécs in Hungary. And I think, you know, there is a saying, I'm not sure if it's a Latvian saying or it's universal, but it has been often said that a picture is worth 1,000 words. Libraries obviously are mostly dealing with words, but not only. So I'm really pleased that this is the occasion when I think the saying is certainly true, and sometimes indeed we can really understand other human beings much more emphatically and deeply through pictures, not through words. And this certainly is the case, and I'm really grateful for this opportunity to learn how the world looks like from the viewpoint of school kids, of Roma kids in Hungary, and I believe that it will indeed help us to understand this wonderful ethnicity more deeply and more profoundly than sometimes 1,000 words would say. So enjoy, and I'll give the floor to Mr. Ambassador, please. Tisztelt igazgató úr, tisztelt igazgató asszony, tisztelt nagykövet kollégák, kedves pécsi vendégeink, tisztelt jelenlevők, nagy-nagy öröm és megtiszteltetés, hogy itt köszönhetem most önöket a pécsi Gandhi Gimnázium diákjainak fotósaiból és fotóművészeti alkotásaiból rendezett kiállítás megnyitóján. Köszönöm, hogy eljöttek. És nagy-nagy örömre szolgál, hogy ezt a kiállítást most itt Rigában is bemutathatjuk. Az az igazság, hogy több szempontból is rendkívül különlegesnek gondolom ezt a mai estét és ezt az eseményt. Az egyik ok pedig az, hogy a Gandhi Gimnázium azt hiszem, hogy egész Európában egyedülálló intézmény, hiszen ez az egyetlen olyan gimnázium Európában, tudomásom szerint, ahol csak roma diákokat tanítanak, és nem csak hogy tanítanak, de rendkívül nagy lelkesedéssel és áldozatkészséggel nevelik, segítik őket a szárnybontogatásban, és hogy a szárnybontogatásnak milyen csodálatos eredményei vannak, azt hiszem, hogy ha körülnéznek majd itt ezen a tárlaton, azt fogják látni, hogy micsoda fantasztikus gazdagság, kreativitás, ötletesség és sokszínűség van ezekben a munkában. Nagyon örülök, hogy ez a munka ebben a gimnáziumban már 30 éve folyik. Azt hiszem, hogy ez társadalompolitikai, meg mindenféle szempontból rendkívül fontos, amit önök tesznek, és itt most a nevelőkre, oktatókra gondolok elsősorban, de a diákokra is, hiszen a diákok nélkül nem lenne ebből az egészből semmi. Úgyhogy nagyon hálás vagyok, hogy itt vannak, megmutatják, hogy mit tudnak, és mi pedig örülhetünk ennek, és büszkék lehetünk önökre. Azért is rendhagyó ez a mai esemény, mert ennek a fotószakkörnek, hölgyeim és uraim, ez az első külföldi kiállítása. Nagyon nagy öröm és büszkeség forrása számomra, hogy éppen ide Rigába hozták ezt el először, több sikeres otthoni magyarországi kiállítás után. Ennek is nagyon örülünk, és azt kell, hogy mondjam, hogy szeretném még külön kiemelni, hogy ennek a szakkörnek a szakmai vezetője Marsalkó Péter úr, aki a Magyar Fotó Biennálé nagydíjas fotóművésze. Nagyon köszönjük az ön munkáját, Marsalkó úr. A 6 éve folyó munkában számos fiatal vett részt eddig, és most 3-an vannak jelen közülük, Petrik Jászmin Evelin, Bogdán Éva, Nagyon köszönjük, hogy eljöttek, köszönjük, hogy megtisztelik jelenlétükkel, és
főleg az alkotásaikkal ezt a rendezvényt. Fogadják őket és képeiket szeretettel, mert ők is szeretettel készítették és hozták ide most ezt önökhöz. Köszönjük szépen, hogy itt van. Excellencies, dear directors, dear guests from Pécs, dear members of the audience, it is a great pleasure and an honor for us to present the works of the Pécs Gandhi High School photography workshop in Riga. Pécs, you know, is the 5th largest city in Hungary. It's located in the southern part of the country, and we tend to say that it has some kind of a Mediterranean touch in the air. I very much hope so that you will discover from the pictures that this is the most Mediterranean city of Hungary. Today's opening ceremony is unusual in at least 2 ways. First, because the Gandhi High School is the only Roma high school in Europe. It is an institution where the teachers and all the staff of the school work hard, not only to educate, but also to help disadvantaged but talented young people. And this has been ongoing for 30 years now. The school provides training and development opportunities for students in many areas beyond basic educational needs. One such area is the photography workshop, which offers students high-quality professional development. The many awards won by these young, talented young people are a worthy reflection of high quality of the work carried out in the photography workshop. But on the other hand, today's event is also unusual because after several exhibitions at home, this one in Riga is the first for the photography workshop, which is organized abroad, outside the boundaries of Hungary. What are you about to see summarizes the activities of the photography workshop over the past years. The professional leader of the club is Péter Masakó, who is a grand prize winning photographer at the Hungarian Photo Biennale. Many young people have been involved in the work for 6 years. Here and now, 3 of them are present: Yasmin, Evelyn, Patrick. Éva Bogdan, and Veronika Lajos. It is a very great pleasure for me to welcome these artists and their works to Riga and to present our talented Roma youth to the world at large. Please welcome them and their photos with love, because they too have lovingly created and brought their works to us. Anna, un šobrīd visgrūtīgākais uzdevums arī Latvijas. Godājamais direktora kungs, cienījamie klātesošie un viesi no Pēčas. Mums ir liela prieks un gods, ka varam prezentēt Gandhi gimnāzijas fotokluba audzēkņu darbus Rīgā. Šodienas atklāšanas pasākums ir īpašs. Pirmkārt, tāpēc, ka Gandhi gimnāzija ir vienīgā Romu vidusskola Eiropā. Tā ir mācību iestāde, kurā skolotāji un visskolas personāls cītīgi strādā ne tikai, lai izglītotu, bet arī, lai atbalstītu nelabvēlīgā situācijā esošus, bet talantīgus jauniešus. Nu jau 30 gadus. Skolās sniedz skolēņiem ne tikai pamatizglītību, bet arī iespēju mācīties un attīstīties daudzās jomās ārpus pamatizglītību, bet arī iespēju mācīties un attīstīties daudzās jomās ārpus pamatizglītības. Viena no šādām jomām ir fotografijas darbnīca, kas skolēniem piedāvā augstās kvalitātes profesionālu pilnveidu. Talantīgie jaunieši ir saņēmuši daudzus apbalvojumus, un tas apliecina viņu darbu augsto kvalitāti. Šis pasākums ir neparasts arī tāpēc, ka pēc vairākām izstādēm Ungārijā šī izstāde Rīgā ir pirmā fotokluba izstāde ārzemēs. Šeit jūs varat apskatīt fotokluba dalībnieku pēdējo gadu laikā radīto darbu izlasi. Klubu vada Ungārijas fotografijas bienāles lielas balvas ieguvējs profesionāls fotogrāfs Péters Marsalko. 6 gadu laikā kluba darbā ir iesaistījušies daudzi jaunieši. Šeit šodien
ir trīs no viņiem - Jāsmina Evelina Petrika, Eva Bogdana un Veronika Oršoša. Man ir liels prieks uzņemt autorus un viņu darbus Rīgā un parādīt mūsu talantīgos Romu jauniešus pasaulē. Lūdzam pieņemt autorus un skatīt viņu ar mīlestību radītos darbus. Paldies! Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, Dezső Gabriella vagyok, Dezső Gabi. Szétsor érkeztem, a Gandhi Gimnázium Non-Profit Kft. Szakmai igazgatója vagyok. Nagyon-nagyon szeretnénk megköszönni nagykövet úrnak és dr. Páva Zsolt atasénak a meghívást. Nagyon megtisztelnek minket, illetve nagyon szépen köszönjük Érzegárda könyvtár igazgatóasszonynak, hogy befogadta a kiállítást. Mint nagykövet úr elmondta, nekünk ez az első bemutatkozásunk külföldön. Labvakar, es esmu ģimnāzijas direktore Gabriela Dežē no Pēčas. Sveicu visus klātesošos. Vēlos pateikties vēstnieka kungam, kā arī kultūras atašējām un doktoram Žoltam Pāvam par uzaicinājumu Gandhi fotoklubam prezentēt savus darbus Rīgā. Ļoti pateicamies Latvijas Universitātes bibliotēkai, tās direktoram, kā arī Ilzei Gardai par visiem sagatavošanas darbiem. A Gandhi Gimnázium küldetése immár 30 éve az, hogy a cigány-roma kultúrát, az örökséget, a hagyományokat megismertesse, megőrizze, a fiatalság számára átadja. Gandhi ģimnāzijas fotokluba misija jau 30 gadus ir saglabāt un attīstīt romu un čigānu mantojumu, kultūru un tradīcijas un parādīt visiem šo vērtību bagātību. Ezen küldetés beteljesítéséhez nagyon széles eszköztárral dolgozunk, és ezek közül az egyik maga a Gandhi Fotoklub. Tātad, lai šo savu misiju īstenotu, mēs izmantojam ļoti daudz un dažādus līdzekļus, un viens no tiem ir Gandhi Fotokluba darbība. A Gandhi Gimnázium tanulói számára biztosít ez a klubfoglalkozás, Mansalkó Péter fotóművész vezetésével. A diákjaink elsősorban Baranya vármegyében, illetve a lakóterületükön fotóznak, elsősorban életképeket. Gandhi ģimnāzijas audzēkņiem ir iespēja darboties fotoklubā, ko vada fotogrāfs Pēters Maršalko. Mūsu skolēni galvenokārt fotográfē dzīvi Bareņas apriņķa ciematos. Az elmúlt 6 évben több 10 000 fotó készült. Ezek a fotók belső örömöket, élethelyzeteket, boldogságokat mutatnak, és ahogy gyűlt ez a fotószám, egyre inkább azt éreztük, hogy ezeket meg kell mutatnunk az embereknek, minél nagyobb számban. Pēdējo 6 gadu laikā ir uzņemti 10 000 fotogrāfiju, kurās iemūžināti tādi laimīgie mirkļi, dzīves mirkļi, sajūtas. Izgatavotais materiāls tika iecerēts tā, lai šis skolēnu fotogrāfiju vēstījums tiktu nodots pēc iespējas vairāk cilvēkiem, lai to ieraudzītu pēc iespējas vairāk apkārt. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy az emberek megismerjék a gyerekek üzeneteit. Mums ir ļoti svarīgi, lai cilvēki ieraudzītu un saprot, ko mūsu audzēkņi ir vēlējušies pateikt par saviem darbiem. 2019. novemberében volt épp az első kiállításunk Pécsett a Kodály Központban, majd ezt követően országszerte hívtak minket, és ezt követően fotóalbumokat is adtunk ki, immár 2. Mūsu pirmā izstāde notika Pēčā Kodály centrā 2019. gada novembrī, un pēc tam šī izstāde apceļoja Ungāriju, un rezultātā tika izdota arī 2 fotoalbumi ar audzēkņu darbiem. A hétköznapokban a gyerekek fotópályázatok meghívottjai és legtöbbször nyertesei is,
illetve az első egyetemre bekerült fotoművész is kikerült a Gandhi gimnáziumból. Audzēkņi regulāri piedalās dažādos fotokonkursos, iegūstot balvas, un ir arī, kas ir beidzis no Gandhi gimnāzijas, ir viens students, kas ir beidzis universitāti un ir tagad fotomākslinieks. A fotóklub egyrésztről lehetőséget biztosít arra, hogy a gimnáziumban tanuló diákok kibontakoztassák tehetségüket, nagyobb önbizalmuk legyen, illetve egy nagyon fontos adottság az is, hogy a látott képeken keresztül a többségi társadalmat próbáljuk érzékenyíteni és közelebb hozni a roma kultúrához, a roma identitáshoz, hogy az értékeket lássák. No vienas puses šis fotoklubs sniedz jauniešiem iespēju attīstīt savus mākslinieckos un vizuālos talantus, celt pašapziņu. No otras puses ir ļoti svarīgi, lai šie darbi palīdzētu pievērst sabiedrības vairākumu uzmanību, lai līdz viņiem aiznestu šo ziņu par romu kultúru. Hazánkban nemzetiségi törvény úgy fogalmaz, hogy a kulturális sokszínűség, a nyelvi különbözőség nem a megosztottság, hanem a gazdagodásnak a forrása. Mi úgy gondoljuk, hogy így próbálunk gazdagodni, és hogy ezen gazdagodás beteljesítéséhez nagyon-nagyon sok feladatunk van, mind Magyarországon, mind Európában. Mūsu valstī likums par tautībām nosaka, ka kultūras un valodu daudzveidība nav šķelšanās, bet gan bagātināšanās avots. Mums ir ļoti daudz uzdevumu darāmā, lai šo bagātināšanos īstenotu mums visiem kopā, ne tikai Ungārijā, bet arī Eiropā. Ma ugyanitt 3 diákunkkal, mesterünkkel és segítőnkkel izgulunk itt nagyon, hogy fogadják a kiállítást. De velünk van 200 diák Pécsről, a szüleik, a családjaik, és egy nagyon széleskörű roma közösség, aki támogatja a klubot, és magát a Gandhi gimnáziumot. Šodien šeit 3 skolēni, kā arī mēs pārējie, kas viņus pavadam, gaidām, kā mūsu izstāde tiks uzņemta šeit Rīgā, bet mājās Pēčā, tur gandrīz 200 mūsu gimnāzijas skolēni, skolotāji, audzinātāji, kā arī vecāki, ģimenes locekļi un mūsu atbalstošās kopienas gaida ziņas un fotogrāfijas, kā mums Rīgā veiksies. Ők mindannyian részesei ennek a fotóanyagnak, mi ahogy élünk Gandhi szerint, Gandhiként egy nagy családként él együtt az intézmény, és ezt szeretnénk most is önöknek megmutatni, úgyhogy fogadják nagyon sok szeretettel. Tātad tie visi ir tā kā daļa no šī fotomateriāla, no šīs izstādes, tie, kas mums mājās gaida. Un viņi ir šodien šeit ar mums kopā, un mēs esam visi, kā Gandhi teica, viena liela ģimene. Un tā mēs saskaņā ar šo dzīvojumu strādājam mūsu skolā. Aicinu apskatīt izstādi un ieraudzīt pasaulē Gandhi bērnam. Annyi technikai információval bírnék, hogy hoztunk pár albumot, azt el lehet vinni, reméljük mindenkinek, és annyiban segítenék a munkánkat, hogy a jelenléti évet aláírnák, hogy megmutassuk a gyerekeknek, hogy milyen sokan voltunk itt ma, azt nagyon megköszönnénk. Tātad vēl viena tāda tehniska nianse, mēs esam atveduši albumus, ko var drīkst ņemt un nest sev līdzi. Un tad ir tāda lapa, kur ir lūgums parakstīties, jo mēs gribam šo lapu ar parakstiem aizvest uz Pēču un parādīt saviem kolēģiem un audzēkņiem, kas ir mūsu izstādi apmeklējis. Akkor tehát a kiállítást megnyitottnak tekinthetjük. So the exhibition is now opened. Izstāde ir atklāta. Please enjoy some good Hungarian wine, some good wine from not the Pécs region, but from the central region of Hungary. Thank you.
Köszönöm.